testvéreddel? Igen. Tanítasz neki dolgok? Mit tanítasz Igen. neki? Hogy kell túlórodni tenni? Itt. Csapog összetúródni. Ó, várjunk csak. Elveszett tőle a játékokat. Igen. Hát nem miért? Igen. Mert épp kell. Mama. Miért veszed el a játékokat a Hunortól? Azt kérdezi a Mikulás. El szoktad venni tőle. Játszik valamivel, odamész és elveszed. Miért? Minden a tiéd? Igen. Tévé is? TV nem játék. Ja, igazad van. A tévét bekapcsoltam, azért raktam bákályút, igen. Igen. Az összes játék, ami itt van, az a tiéd? Hát azt látom, hogy itt elveszed a Hunortól, mert hogy a tiéd, azt